szabad ezt? Ez a Szeged cser. Ez a történelmi hiteles verzió. Ki vannak lapítva ezek a drótvégek. Hát van lyukasztva, és amikor összefűzik, akkor egy kicsi szegecset el kell benne kalapálni. Ez rész vagy egy vas drót darab. Az Aranyszabja Történelmi Vívóiskola növendékei öltöznek éppen korabeli ruhákba, ugyanis a Laffert kúriában rendezett mongol kulturális programsorozat utolsó állomásán dr. Hidán Csaba és tanítványai egy bemutatót tartottak a 13. századi sztyeppei ruházat és harci stílusokról. A 13. század végi, 14. század elejé sztyeppi viseletbe öltöztem, de akár magyar harcos is lehetnék. A fejemén van egy jellegzetes kelet-európai típusú acélsisak. A sisakharang acélból készült, bronz homloklemez és sisakcsúcs van. Egy karneolkő jelzi a vezéri parancsnoki tisztséget. A fő védőfelszerelésem egy acélpikkelypáncél, ami vastag nemezlapokra és bőrre van felfűzve. Természetesen inget hordok, nadrágot, fölött egy hosszú dolmányt, ami nyers vászonból készült. Textilővel szorítom le, azt nem látszik, viszont a bőrövemre felfogtam fából készült bronzveretes hüvelyvel a szabjámat, az ivócsanakot, és másik oldal a tarsolyt és a kést. A másik övre, az úgynevezett tegezővre pedig fölfogtam a készenléti íjtegezt, amiben az íjamat tartom, felajzott állapotba, és ugyancsak a tegezővre fogtam fel a nyíltegezt, amiben a nyílveszőket tartom. A csizmám egy félkemény szárú, jellegzetes eurázsiai nomád csizma. Mennyire meleg most ebben a közel 40 fokos hőségben? Ez meleg, de mi nem cukormászból vagyunk. Az Aranyszabja Történelmi Vívóiskolának vagyok a vezetője. Heti 3 edzést tartunk, és mindegy, hogy hideg van vagy meleg van. Természetesen télen téli öltözetbe, tehát nem vászon ruha, hanem akkor az nemez vagy posztó. De rendes edzést tartunk, mi nem jelmezbe öltözünk, hanem rekonstrukcióba. És mennyire népszerű mondjuk a fiatalság körében? Szeretik, csak általában lusták. És hogyan kell elképzelni egy ilyen próbát például? Ugyanígy beöltöznek? Nem, nem. A heti rendszeres edzésen nincs mindig teljes felszerelés, mert van kettő edzés, amiben tulajdonképpen egy kicsit moderne felszerelésben vagyunk. Bemelegítés, alapgyakorlatok, páros gyakorlatok, félig kötött gyakorlatok és szabad harc. És aztán van a harmadik edzés, ami ilyen felszerelésben, tehát történelmileg hiteles felszerelésben van. Egy edzés körülbelül 1,5 óra, 1,5 órát tart. Az Aranyszabja Történelmi Vívóiskola. És most itt a bemutatóban mi mindent láthatunk? Sztyeppi, 13. századi sztyeppi harcművészet és viselet és fegyver bemutató. Tehát a korszakban, a sztyeppén, az eurázsiai sztyeppén használatos fegyvereket mutatjuk be egyenként, illetve össze is csapunk vele egy kicsit. Mennyire veszélyes ez? Tulajdonképpen igen. Azért a védő felszereléseink nagyon komolyak, és amikor egymás ellen fogunk vívni, akkor felhúzunk védőkesztyűt, amit valószínű ők annak idején nem feltétlenül használtak, és bár nincsenek kifenve a fegyvereink, de nemes acélból készült mindegyik, és vágás esetén elsősorban az ujjak sérülnének, mert mi nem koreografálunk, valóban harcolunk. 24 éve tanulom, illetve több mint 10 éve tanítom a szabjavívást. Aranyszabja Történelmi Vívóiskola keretén belül minden edzésen nagy hangsúlyt fektetünk a valódi szabad harcra. Kiállt! Nem koreografált harc, tehát nem lesz olyan látványos, mint a hollywoodiaknál, viszont valódi. Kettős találat. Egyben lapod! Egyben vigyázz! Hadd! Állj! Beállni! Beállni! Felkészülni! Harc!
érte egy súlyosabb kartalárod. A kis, kicsi, lecsúszott vágásokat nem számítjuk, mert felfogja a védőfelszerelés. Akkor állítom meg, amikor nagyobb erővel nyilvánvalóan visszafogják. De valós éles hegyes pengék esetén az már okozna sérülést. Beállni! 6!